Ez egy képzeletbeli történet, fikció. Ábó a Fleury, Szent Ábó, a rend ideje. Ábó nem egy széthulló világ peremén jelent meg, hanem egy olyan korban, amikor a rend még létezett, csak már nem volt magától értetődő. Fleury kolostora falakkal vette körül azt, ami belül történt. Imát, másolást, tanítást. De Ábó hamar felismerte, hogy a rend nem a falakban lakik, hanem a figyelemben, amellyel az ember a szöveghez, a szabályhoz és a másik emberhez fordul. Gyermekkoráról keveset tudunk, és ez nem véletlen. Az ő útja nem a születés különösségéből indult, hanem a tanulás fegyelméből. A könyv, a szabály és a csend egyszerre jelentek meg számára, nem külön tapasztalatként. A szöveg nem információ volt, hanem forma. Olyan rend, amelyhez az ember igazíthatja önmagát. Ábó korán megértette, hogy a tudás nem birtok, hanem felelősség. Amit egyszer megértett, azt nem tarthatta meg magának, de nem is adhatta tovább torzítva. Ez a kettős kötés, őrzés és átadás lett egész életének alapfeszültsége. Nem új tanokat keresett, hanem a meglévők tisztaságát védte. A kolostori élet ritmusa nem nyomta el, inkább kijelölte számára a mozgásteret. Az ima nem elválasztotta a gondolkodástól, hanem előkészítette. A másolás nem mechanikus munka volt, hanem figyelmi gyakorlat. Számára minden sor egy döntés volt, pontosan, vagy sietve, értve, vagy csak ismételve. Ebben az első szakaszban még nem tanítóként, hanem tanulóként van jelen. De már ekkor láthatóvá válik az a belső rend, amely később vezetővé teszi. Nem karizmával, nem határozott kijelentésekkel, hanem következetességgel. A rend ideje nála nem szabályrendszer, hanem állapot. Ábbo számára a tanulás nem haladás volt, hanem elmélyülés. Nem a tudás mennyisége érdekelte, hanem annak súlya. Egy szöveg akkor volt számára elsajátítva, amikor már nem kellett rá emlékeznie, mert működött benne. A mondatok nem kívül maradtak, hanem belső renddé alakultak. A kolostori iskolában hamar kitűnt pontosságával. Nem kérdezett sokat, de amikor megszólalt, a kérdés nem vitát indított, hanem csendet teremtett. A mesterek érezték, hogy nem egyszerűen értelmez, hanem mér. Nem kereste az újat, mégis minden megjegyzése tisztította a meglévőt. Ábbo különösen érzékeny volt a torzulásokra. Nem az eretnekségek érdekelték, hanem az apró elcsúszások, egy félreolvasott szó, egy sietve másolt sor, egy megszokásból mondott imarész. Tudta, hogy a rend nem hirtelen omlik össze, hanem lassan elpuhul, és ezt az elpuhulást nem lehet látványos gesztusokkal megállítani. Ekkor kezdett matematikával és csillagászattal is foglalkozni, nem önmagukért, hanem mert ezekben a tudományokban a rend láthatóvá válik. A szám nem enged engedményt, az égi mozgás nem tűri a pontatlanságot. Számára ezek a területek nem világi tudományok voltak, hanem fegyelmi iskolák. A tanulás során egyre világosabbá vált számára, hogy a rendet nem lehet pusztán megőrizni. A világ mozgásban van, és ami él, az változik. A kérdés nem az, hogy változik-e, hanem hogy felismerhető marad-e önmagában. Ábbo figyelme itt fordult a tanítás felé, még nem szerepként, hanem belső kényszerként. Ahogy tudása mélyült, úgy vált egyre láthatóbbá az a feszültség is, amely később egész életét meghatározta. A rend, amelyet tanult és gyakorolt, nem volt magától értetődő a világ számára. A kolostor falain kívül a hatalom gyors döntéseket, egyszerű válaszokat és azonnali engedelmességet követelt. Ő azonban lassú volt, nem tétova, hanem pontos. A tanítók hamar felismerték, hogy Ábbo nem csupán megőrzi a tanult formákat, hanem képes azokat új helyzetekben is megtartani. Nem változtatott rajtuk, hanem átvitte őket. Ez a képesség ritka volt. A legtöbben vagy ismételtek, vagy újítottak. Ábbo azonban igazított. Ezért bízták rá először fiatalabb szerzetesek oktatását. Nem tanított sokat egyszerre. Egyetlen mondatot, egyetlen sort, egyetlen számítást vett elő, és addig maradtak annál, amíg az működni nem kezdett. A tanítványok eleinte türelmetlenek voltak, de hamar megérezték. Amit így tanulnak meg, az nem kopik el.
Ábbo tanítása nem hagyott maga után lelkesedést, inkább csendet hagyott. Nem alakult köré iskola a szó hagyományos értelmében, mégis egyre többen keresték fel. Nem tanácsot kértek tőle, hanem mértéket. A kérdés ritkán hangzott el hangosan, a jelenlétében gyakran feleslegessé vált. A rend ideje ekkor kezdett átalakulni próbatétté. A pontosság, amely belül tartást adott, kívül lassítónak tűnt. Ábbo ezt nem próbálta magyarázni. Tudta, hogy a rend nem védi meg önmagát érvekkel, csak működéssel. A rend próbája nem hirtelen érkezett. Nem konfliktusként jelent meg, hanem elvárásként. Egyre gyakrabban kérték Ábbótól, hogy gyorsabban döntsön, határozottabban foglaljon állást, rövidebb válaszokat adjon. A világ türelmetlen volt, és ezt a türelmetlenséget gyakran a rend nevében fogalmazták meg. Ábbó figyelte ezt az elmozdulást. Nem tiltakozott, de nem is engedett. Tudta, hogy a rend akkor sérül meg igazán, amikor eszközzé válik. Amikor a szabály nem mérték többé, hanem igazolás. Ezt a határt nem lehet hangosan védeni, csak következetességgel. A kolostor falain belül ekkor kezdett megváltozni a légkör. Nem romlott el, de sűrűbbé vált. A figyelem már nem volt természetes állapot, inkább erőfeszítés. Ábbo ezt nem tragédiaként élte meg, hanem jelzésként. A rend ideje nem örök, időről időre újra kell teremteni. Ebben a szakaszban írta első komolyabb munkáit. Nem új tanítást fogalmazott meg, hanem pontosított. A szövegei nem hosszúak voltak, hanem sűrűek. Egy-egy mondat mögött teljes rendszerek álltak, mégis visszafogott nyelven. Ábbo nem akart meggyőzni, azt akarta, hogy a szöveg megálljon önmagában. A hatalom figyelni kezdett rá. Nem ellenségként, hanem eszközként. A rend emberét látták benne, akinek tekintélye van. Ábbo ezt felismerte, és nem örült neki. Tudta, hogy ahol a rend tekintélyé válik, ott elveszíti belső mozgását. A rend próbája. Amikor Ábbo kilépett a kolostor falai közül, nem egy másik világba érkezett, hanem ugyanabba, csak sűrűbben. A rend, amely belül még működött, kívül már kérdés volt. Nem elvont kérdés, hanem gyakorlati. Ki dönt, ki értelmez, ki viseli a következményeket. Ábbo ezt a különbséget azonnal megérezte. Utazásai során nem tanítani akart, hanem hallgatni. A városokban és udvarokban nem a tudás hiányát látta, hanem a figyelemét. Mindenki gyors választ várt, végső igazolást, olyan mondatokat, amelyek lezárják a vitát. Ábbo azonban nem zárt le. A rendet nem fegyverként használta, hanem iránytűként. A hatalom képviselői hamar felfigyeltek rá. Nem a szavaira, hanem arra, hogy jelenlétében a beszélgetések lelassultak. A döntések nem lettek könnyebbek, de pontosabbak. Ez a lassulás sokakat zavart. A rend próbája itt nem külső támadás volt, hanem belső türelmetlenség. Ábbo nem szállt vitába. Ha kérdezték, válaszolt. Ha nem kérdezték, hallgatott. Tudta, hogy a rend nem attól marad meg, hogy minden helyzetben megszólal, hanem attól, hogy nem szólal meg feleslegesen. Ez a visszafogottság nem volt gyengeség, inkább teher, amelyet tudatosan vállalt. A rend próbája akkor vált igazán élessé, amikor Ábbo közvetítő szerepbe került. Nem kérte ezt a feladatot, mégis ráesett a választás. A viták, amelyekben részt vett, nem tanbeli különbségekről szóltak, hanem határokról, meddig terjed az értelmezés, hol kezdődik az önkény. Ábbo ezekben a helyzetekben nem döntőbíróként lépett fel. Nem hirdetett ítéleteket, nem sorolta fel az érveket. Ehelyett pontosított. Egy-egy félreérthető kifejezést visszavezetett eredeti jelentéséhez. Egy elfeledett szabályt nem hangsúlyozott, csak működésbe hozott. A vita gyakran magától elvesztette élét. Ez a módszer azonban nem volt látványos. Akik gyors győzelmet vártak, csalódottak voltak. A rend nem szolgáltatta ki magát. Ábbo ezt tudatosan vállalta. Tudta, hogy a rend nem az igazságosság látszatából él, hanem a következetességből. Egyre többen fordultak hozzá tanácsért, de nem mindegyikük akarta elfogadni a választ. Ábbo nem alkalmazkodott a kérdezőhöz. A rend nem személyre szabható. A válasz nem mindig volt hasznos, de mindig tiszta. Ekkor vált világossá számára, hogy a rend próbája nem egyszeri esemény. Nem egy konfliktus, amelyet meg lehet oldani. Inkább állapot,
folyamatos nyomás, amely alatt a pontosság könnyen eltorzulhat. Ábbo figyelme ezért nem a győzelemre irányult, hanem a megtartásra. A rend hordozása idővel terhessé vált. Nem a feladatok súlya miatt, hanem mert egyre kevesebben értették, mit jelent valójában. Ábbo körül megjelentek azok, akik a rendet eszközként akarták használni, védelemként, igazolásként, vagy éppen fegyverként. Ő azonban nem engedte, hogy a neve vagy a munkája ilyen irányba mozduljon el. Ekkor fogalmazta meg azt az elvet, amely később egész gondolkodását jellemezte. A rend nem birtokolható. Nem lehet rá hivatkozni anélkül, hogy közben ne sérülne. A rend csak akkor él, ha az ember maga is alárendeli magát neki. Ez a felismerés nem elméleti volt, hanem tapasztalati, vitákból, kudarcokból és csendekből született. A közvetítő szerep lassan elszigetelte. Nem ellenségeket szerzett, hanem távolságot. A hatalom számára túl lassú volt, a szélsőségek számára túl pontos. Ábbo ezt elfogadta. Tudta, hogy a rend nem keres középutat, hanem tartást. Egyesek szemében merevvé vált, mások szerint túl engedékeny volt. Ezek az ellentétes vélemények nem zavarták, éppen ellenkezőleg megerősítették benne, hogy nem személyes igazodásról van szó. A rend nem tetszeni akar. A belső torzulás kísértése akkor jelent meg a legélesebben, amikor Ábbo maga is kételkedni kezdett a szerepében. Nem a rendben kételkedett, hanem abban, hogy az ő jelenléte valóban segíti-e annak megtartását. Felismerte, hogy még a legpontosabb szándék is válhat akadályá, ha megszokássá merevedik. Egyre gyakrabban vonult vissza, nem menekülésből, hanem ellenőrzésként. Újraolvasta saját szövegeit, nem azért, hogy javítsa őket, hanem hogy meghallja, működnek-e még. Ha egy mondat túl könnyen illett volna bárki szájába, elhagyta. A rend nem lehetett általános. A magány nem volt számára terméketlen. Épp ellenkezőleg itt vált világossá, hogy a rend nem kívülről érkezik, hanem belül tart. Az ima és a gondolkodás nem vált el egymástól. A szabály nem keret volt, hanem visszacsatolás. Ábbo ebben az állapotban nem tanított, hanem újra hangolt. Közben a világ nem állt meg. A konfliktusok újra és újra felszínre kerültek, és sokan hiányolták a vitákból. Ő azonban tudta, nem minden jelenlét segít. Van, amikor a rendet az szolgálja, ha az ember nem áll oda. A felelősség ideje. A felelősség nem új szerepként érkezett Ábbo életébe, hanem elkerülhetetlenségként. Nem választotta, mégis hozzátartozott. A rend, amelyet addig hordozott és védett, most már rajta keresztül vált láthatóvá. Nem mint tanítás, hanem mint következmény. Amikor apáttá nevezték ki, nem tekintette ezt előrelépésnek. Tudta, hogy a vezetés nem hatalom, hanem sűrűsödés. Minden döntés több embert érint, minden hiba gyorsabban torzul. A felelősség ideje nem cselekvési szabadságot adott, hanem szűkítette a mozgásteret. A kolostor élén állva sem változtatott a módszerein. Nem beszélt többet, nem szabályozott szigorúbban, inkább pontosabban figyelt. A rend számára nem kívülről irányított rendszer volt, hanem belső ritmus, amelyet nem lehetett parancsokkal fenntartani. Ábbo hamar felismerte, hogy a felelősség legnehezebb része nem a döntés, hanem annak elviselése. A rendet nem lehetett mindenki számára érthetővé tenni. Volt, akinek teher lett, másnak korlát. Ezt nem magyarázta. Tudta, hogy a rend nem igazolható, csak gyakorolható. A felelősség ideje számára nem az irányításról szólt, hanem az arányról. Tudta, hogy a rend nem erősödik attól, ha minden részletet ellenőriznek. A túlzott felügyelet ugyanúgy torzít, mint az elhanyagolás. A feladat nem az volt, hogy minden mozgást szabályozzon, hanem hogy felismerje, hol billen meg az egyensúly. Az apátság mindennapjaiban ez apró döntésekben jelent meg. Kit küld tanulni, kit hagy vissza, mikor szól közbe, és mikor hagyja, hogy a rend magától működjön. Ábbo ezekben a helyzetekben nem elveket alkalmazott, hanem figyelmet. A szabály nem előírás volt, hanem mérce. A kolostor közössége lassan átalakult. Nem fegyelmezettebbé vált, hanem éberebbé. A rend nem kívülről érkezett többé,
hanem belülről tartotta össze a mozgást. Ez nem volt látványos változás, de tartós. Ezt fontosabbnak tartotta minden gyors eredménynél. Közben a külvilág egyre erősebben nyomult be a kolostor terébe. Kérések, követelések, politikai elvárások jelentek meg. Ábbo nem zárta el magát, de nem is engedett be mindent. A rend határai nem falak voltak, hanem döntések. A felelősség ideje során egyre világosabban látta, hogy a rend nem csak megtartandó, hanem védendő is, nem kívülről, hanem belülről. A közösségben megjelentek a kimondatlan elvárások, a félreértések, a csendben hordozott neheztelések. Ezek nem lázadásként jelentkeztek, hanem lassú elcsúszásként. Ábbo figyelme itt vált igazán élessé. Nem fegyelmezett nyilvánosan. Ha korrekcióra volt szükség, azt 4 szem közt tette meg. Nem magyarázott hosszan, nem érvelt. Egyetlen kérdést tett fel. Működik-e még a rend abban, amit teszel? A válasz legtöbbször nem hangzott el, mégis megszületett. A rend nem vitában tisztul, hanem felismerésben. Számára a felelősség nem jelentette azt, hogy mindig jelen kell lennie. Tudatosan hagyott teret mások döntéseinek és a hibáknak is. Tudta, hogy a rend nem tanulható meg következmények nélkül. Ami nem hibázhat, az nem él. Ábbo különösen visszafogottá vált. A beszéde rövidebb lett, a csendje hosszabb. Nem azért, mert elfáradt, hanem mert a felelősség ideje nem tűri a felesleges mozgást. A rendet nem lehet túlhangsúlyozni, csak megtartani. Ahogy a felelősség ideje kiteljesedett, egyre inkább felismerte annak határait is. Nem minden kérdés igényel választ, és nem minden helyzet kíván jelenlétet. A rend nem attól erősödik, hogy mindenhol ott van, hanem attól, hogy felismeri saját határát. A tanítványok önállósága fontossá vált számára. Nem akarta, hogy a rend az ő személyéhez kötődjön. Ha egy döntés az ő nevére hivatkozott, az gyakran visszautasította. A rend nem örökölhető tekintélyként, csak gyakorolható felelősségként. A kolostor életében ez lassú, de mély változást hozott. A közösség nem vált tökéletessé, de működőképessé. A hibák nem gyűltek fel elhallgatott feszültségként, hanem megjelentek és elmúltak. Ábbo ezt a mozgást figyelte, nem a felszíni rendet. A képzeletbeli történetnek vége. Köszönöm, hogy meghallgattad.